Na most szállunk fel a léggömbbel. Júj, de izgi! Igaz, Szédi? Igaz. Igaz, hogy Hello, ilyen csajok. izgi? Sziasztok! Csak hogy tudják, hogy tényleg itt vagyunk. Így van. Nem az internetet töltöttük Ja. Nem a netről töltjük. Ez valóság. Véres valóság. Ha leesünk, akkor lesz véres valóság. Jaj, de jó lenne, elszakadna kötél, és így elrepülnénk. Júj, nagyon bírnám. Csak nem tudnánk irányítani. De jön velünk a krapet is, nem? Ó, hát itt van a mester, akkor elszabadulhat nyugodtan a dolog. Az a baj, hogy ilyen háló van. Azt jobban bírnám, ha nem lenne háló. Közben beszél valamit, de én ezt nem értem, hogy mit mond. Hát elmondja, hogy a város mikor épül, Ja, nyugatra látod a tengert, északra jaj, látod a de szép. Jaj, de gyönyörű. Hát ez nagyon szuper. Arra van a város. És így közbe forgunk szép lassan. És egyre jobban fúj a szél. Na most elfordultunk a tengertől, és most a várost lehet látni. De baromi jó. Aha, ja, majd ott középen. Júj, tényleg nagyon klapa. Na, ez a park közepe. És ott lent rohangálnak a mókusok, akiket majd megetettünk valamelyik nap. És le fogjuk azt is filmezni. Na, megálltunk. Nem lehet tudni, hogy milyen magasan vagyunk? Az a templom, az gyönyörű. 120 méter. 120 méter. Ja, de még Nem, 155. 155 méteren vagyunk. Új, de kapá. Vagy még több. Egyáltalán nincs tériszonyom. Ott mennek lenn a sárga buszok, azokat fölveszem. Ilyen sárgák itt a buszok, nem pirosak, mint Londonban? Aha. Ja, nálunk a villamos sárga. Aha, ott van egy piros busz. És azon rengeteg föld arra, hát várjál, erre elmegyek. Hogy egy kis tengerfosóval megyek. Dancing here or see a show. Looking back out to sea, the furthest land to our left is the Needles, 14 miles away. This is a ridge of white chalk stacks running out into the sea with a lighthouse on the end, the western tip of the Isle of Wight. Now look to the right, the main headland. What you will see is the eastern end. Na, szerintem most már teljes körpanoráma volt, úgyhogy ennyi a látvány. Szerintem gyönyörű. Ott lent folyik egy patak. Jurassic. És itt a Hédike, mindjárt megfagy.